Hello! Sziasztok! Én ismét Kevin 001 vagyok, vagy Kevin, már nem tudom pontosan a YouTube csatorna nevét, de a lényeg az, hogy room tour lesz, és akkor nézzük is. Ugye, ez az én szobám egyelőre, de már csak egy ez még sok. Rájöttél. Ez az én szobám. Ja. Itt volt az első videó. És itt fognak a videók készülni. Akkor ruha, doboz, gyógyszer, meg telefon, de nem a mostani. Mostaniról láthattatok egy kicsomagolást, majd belinkelem a videóba. TV, füles, Robofen, Uno, Xbox 360, de hát nem sokáig lesz itt, konkrétan 2 hétig, mert augusztusban már PS4-nek örvendezhetünk. Ágy, füles, és igazából szerintem több minden nincs is a szobámban. Ez egy nagyon rövid videó lett volna. Kevin voltam. Sziasztok!